Íme egy szórakoztató projekt sisakosztályú 3D nyomtatójához, például a Sovol SV08-hoz. Miért ne nyomtassa ki a sisakok helyett azt, ami általában benne van? Őrizze meg! Családtagjai megjelenését 3D-ben. A kedvenc kis unokaöcsémmel 3D nyomtattuk életnagyságú fejünket. És itt vagyok, hogy mindent elmondjak, a feladathoz legjobb szkenner kiválasztásától, az ára kellemesen meg fog lepődni, egészen az SV08 modelljein, beleértve az összes beállítást és szempontot. Gergó vagyok a Gergioprint 3D-től. Ezen a csatornán izgalmas projekteket fedezünk fel. 3D nyomtatókkal és barkácseszközökkel, tippeket, trükköket és kreatív ötleteket osztunk meg, amelyek segítségével a legtöbbet hozhatja ki felszereléséből. Minden videó fejezeteket és többnyelvű feliratokat tartalmaz, hogy mindenki számára könnyebb legyen a tanulás. Ha szenvedélyesen rajong a 3D nyomtatásért, és szereti a gyakorlatias projekteket, feltétlenül nézze meg korábbi videóinkat, és iratkozzon fel továbbiért. Mindig is szentimentális voltam, és arra törekedtem, hogy megörökítsem és újra éljek különleges pillanatokat különféle médián keresztül, legyen az egy 30 évvel ezelőtti családi karácsonyi videó vagy egy 3D nyomtatott emlék. Például 360 fokos kamerát és VR technológiát használtam, hogy virtuális élményt teremtsek egy 10 évvel ezelőtti nagymamámmal vacsorázva, így újra meglátogathattuk azt a pillanatot, mintha ott lennénk a 3D nyomtatással. Remélem, hogy hasonló maradandó emlékeket hozok létre a jövő generációi számára. Tehát szükségünk lesz egy 3DS szkennerre és egy sisakosztályú 3D nyomtatóra, amely esetleg már megvan. Ehhez a projekthez a Sovol bármelyik 300X300-as gépe, SV06, SV07, T300 elegendő, de az SV08 350 mm-es kockás felépítési mennyiségével, sebességével és képességeivel a legjobb választás. Az igazi Gergioprint 3D divat szerint követek el hibákat, így önnek nem kell tennie, megmutatom az összes botlási pontot és a beállításokat, amelyek végül legyőzték őket, hogy elkészítsem ezeket az elképesztően klassz nyomatokat. Ami a 3D szkennert illeti, nem ez volt az első próbálkozásom. Évekkel ezelőtt kipróbáltam a családtagokat a Galaxy Note 10 készülékemmel, amelyet kifejezetten az egyedülálló repülési idő 3D kamerájához választottam. Sajnos a beolvasások nem voltak olyan jók, mint reméltem. És a telefonommal való szkennelés mindig is rémálom volt. A Gergioprint segítségével végül arra vállalkoztam, hogy jobb, mégis megfizethető alternatívát találjak a számos elérhető lehetőség közül. Számomra a legfontosabb kritériumok a következők voltak. Arcok és teljes termet beolvasásának képessége. Olyan szkennerre volt szükségem, amely képes mind az arcvonások részletes, mind a teljes test vizsgálatára. Szilárd PC szoftver a szkennernek. Megbízható szoftverrel kell rendelkeznie, amelyet a vállalat idővel javítani kíván. Gyors vezeték nélküli kapcsolat, az összegabajodott kábelek miatti gondok elkerülése. És az zökkenőmentes szkennelési folyamat biztosítása érdekében AGS vezeték nélküli kapcsolat elengedhetetlen volt. Bár a Gergioprint nem korlátozta kifejezetten a költségkeretemet, izgatottan tapasztaltam, hogy az egyik megfizethetőbb lehetőség, a Creality Ferrite Pro bejelölte ezeket a négyzeteket. És még sok mást is. Ne feledje azonban, hogy az alapvető vezeték nélküli lehetőséghez javaslom ennek a Pro változatnak a beszerzését, hogy a kis unokaöcsémmel együtt kicsomagoljuk. A kényelmes ortáska, doboz a dobozban, mellett. A vezeték nélküli jeladó vagy, a Creality hívja a híd, és a powerbank fogantyúja az a komponens, amelyből ez a Pro kit. Annak ellenére, hogy a vezeték nélküli opciónak véleményem szerint nincs hátránya. A Pro változat szerencsére tartalmazza a 2 méter hosszú USB kábelt is, amelyet végül mi használtunk először, mivel a nagy teljesítményű asztali számítógépemben még nem volt meg a szükséges Wi-Fi 6 képesség. Az összeszerelés gyerekjáték volt ezeknek a LEGO Technic rajongóknak, rögzítse a telefontartót és a vezeték nélküli hidat, helyezze az összehajtható állványt alul, és rögzítse a kamerát az állítható tartóval a tetején. El kell ismerni, hogy úgy néz ki és úgy érzi, mint egy megfelelő fénykard, bár különböző erőkkel. Kipróbáltuk ennek a kis Poseidon szobrocsnak a beolvasását egy lusta Susan segítségével, azonnali sikert aratott. És hatalmas önbizalomnövelő volt.
Láthatja, hogy a szkennert 3 különböző szinten tartottuk. Miközben a platformot 360 fokkal megforgattuk minden pozícióban. Maga a beolvasás kevesebb, mint 2 percig tartott. A program automatikus beállításai rendkívül egyszerűvé teszik a háló létrehozását. A 64 GB-os, 12. generációs Core i7 számítógépemen a 6 GB-os Nvidia GTX 1660 Ti grafikus kártyával a feldolgozás körülbelül 3 percet vett igénybe. Még néhány szerkesztési lehetőséggel is játszottunk, kiválasztva és eltávolítva a nem kívánt műtermékeket. Ez az alkalmazás nagyon intuitív módon használható. Nem nyomtattuk újra a szobrocskát. De látható, hogy a textúra térképpel együtt és anélkül is megegyezik az eredetivel. Kipróbáltuk a telefonos alkalmazást az 5 éves Galaxy Note 10 készülékemen. Az USB donglen keresztüli kábelcsatlakozás nem tartotta a jelet. Megbízhatóbb volt Wi-Fi-en keresztül, a telefonnak csatlakoznia kell a Görény nevű vezeték nélküli híd Wi-Fi hálózatához, de a telefonom túl lassúnak bizonyult a feladathoz. Emellett a telefonos alkalmazás sokkal csupaszabb, mint a számítógépes szoftver. Ha újabb telefonnal rendelkezik, nagyobb szerencséje lehet, de erősen javaslom a számítógép használatát. Tehát visszatérve a számítógéphez, rögtön belevágtunk önmagunk vagy inkább egymás szkenneléséhez. Még nem értettük a különbséget a különböző szkennelési módok között, mint például az arc-kontratest, vagy a textúra a geometria között. És megfelelő Wi-Fi 6 adapter nélkül is látható, hogy a számítógépem hátulján lévő USB 3 porthoz vagyunk kötve, ami azt jelenti, hogy korlátozóbb mozgás alapolvasó számára. Még a viszonylag hosszú 2 méteres kábelen és az 1 méteres hosszabbítón is. Ha a szkenner nem tud mozdulni, akkor muszáj volt. Így hát ráültünk erre a lusta susanra és pörögtük egymást. 1 másodperc alatt elmondom a beolvasás megfelelő módját, de ezek az életnagyságú fejlenyomatok az első kicsomagolás során végzett legelső beolvasásokból származnak. Kis unokaöcsém aranyszínű haja ideális a szkenneléshez, a Ferrite Pro-nak sokkal nagyobb baja volt az én ritkuló, sötét göndörhajammal, ezért vettem fel a kedvenc sapkámat. És nincs szemüveg szkennelés közben. A beolvasott képek méretpontosak a milliméter töredékéig, így könnyedén kinyomtathatjuk magunkról ezeket az életnagyságú szobrokat. Leírjuk a teljes exportálási, szeletelési és nyomtatási folyamat lépéseit, de először engedjék meg, hogy adjak egy kis útmutatót az arcok, sőt a teljes test szkenneléséhez a Creality Ferrite Pro segítségével. Ahogyan az elmúlt napokban tanulta. Nagyobb tételek és személyek beolvasásához erősen ajánlott a vezeték nélküli kapcsolat. Még akkor is, ha számítógépe jó Wi-Fi 6-tal rendelkezik, szüksége lesz egy második adapterre, hogy szkennelés közben csatlakozzon az internethez. Nem feltétlenül szükséges, de kényelmesebb, mint a Ferrite hálózat és az internet közötti váltás. Valami olyasmit ajánlok, mint a combfast. CF972AX Wi-Fi 6 adapter a Geekboeing combvethelyről vagy az AliExpress olcsóbb opciója, például ez a $12 TP-Link Nano 5 GHz adapter. Jó alternatívákat linkelek a videó leírásában. Ha Wi-Fi-en keresztül szkennel, csak a fogantyúra van szüksége, amely az áramforrás. Csatlakoztassa a vezeték nélküli hidat és a szkennert a tartására. Használjon rövid USB-AC kábeleket, hogy a fogantyút a hídhoz, a hidat pedig a szkennerhez csatlakoztassa. Nyomja meg az egyetlen gombot egyszer a lapolvasó bekapcsolásához, nyomja meg kétszer a kikapcsoláshoz. A Ferrite hálózat körülbelül 30-40 másodperc alatt megjelenik, majd csatlakoztathatjuk hozzá a számítógépünket. A Creality Ferrite Pro képes kis, közepes és nagy tárgyak beolvasására. A szkennelési ablak mérete a választástól függően változik. A nagyobb ablak gyorsabb, könnyebb beolvasást jelent, de kevesebb részlettel. Emberek számára az arc választása a közepes méretű 25x20 cm-es ablakot használja a teljes testhez. A nagy módot használja 50x40 cm-es ablakkal, azt javasolják, hogy a szkennert függőlegesen tartsa. Hamarosan megmutatom a szkennelési folyamatot. De először nézzük meg a többi lehetőséget, emberek vizsgálatához a geometria mód jobban működik. Ha gyakran elveszíti a követést, megpróbálhatja helyette a texture módot.
A pontosság érdekében a gyors módot javaslom, mert a kiváló minőség túlságosan lelassítja a képkocka sebességet. Szerintem ez szabályozza a képkockánként rögzített pontok számát. Az emberek számára jobb, ha szkennert mozgatják a személy helyett. Tehát a forgóasztalhoz, a nem-et választjuk. Ha csak nincs szüksége textúra térképre, amelyet nem használnak 3D nyomtatáshoz. Nincs szüksége sok világításra. A szkenner saját infravörös fényforrással rendelkezik. A szemüveg fülbevaló és vékony kiálló tárgyak eltávolításával készítse elő a témát. A göndör. Sötét haj trükkös, egy kalap vagy a haj benedvesítése segíthet. A gyerekeknek könnyebb, ha becsukják a szemüket. Válasz egy pószt, amelyet 2 percig tudnak tartani. Rögzítse a végtagokat. Úgy, hogy ül vagy áll úgy, hogy a lábak enyhén távol vannak egymástól, és a karokat vagy a kezeket összekulcsolják, vagy az oldaluk mellett. A képernyőn látható távolságjelző a szkenner, és a tárgy közötti távolságot mutatja. Tartsa a függőleges skálát középen, zöld, optimális területen. Mindig az arccal kezdje, mert azt a legnehezebb egy helyben maradni. Irányítsa a szkennert, és kattintson a képernyőn a Start gombra az adatgyűjtés megkezdéséhez. Bár lehet szünetet tartani, mindig egy mozdulattal teszem, hogy az emberek elkerüljék a szellemképeket. Gyorsan szkennelje be az arcot minden szögből, beleértve a fejet és az állát is, majd lépjen tovább. Fej oldalára és hátuljára. A szellemkép elkerülése érdekében ne szkennelje be újra az arcot. Irányítsa a szkennert az arctól, különösen a szemektől. Ha végzett az arccal, mondja el a személynek, hogy ismét pisloghat. Ne felejtse el beolvasni a fej tetejét, ideális esetben mindkét oldalról és hátulról. A pontfelhő pirosra vált, ha elveszíti a követést. Egyszerűen térjen vissza az előző pozícióba a felvételhez és folytassa, talán kicsit lassabban. Itt megállhat, ha valakinek csak a fejét vizsgálja. Egy projekten belül több vizsgálatot is végrehajthat anélkül, hogy megvárná a feldolgozást. Szkennelések között. Szükség szerint állítsa be a szkennelési módokat minden egyes beolvasáshoz, ez akkor hasznos, ha egy tárgy vagy személy különböző részeit külön-külön rögzíti. Ezt követően dönthet úgy, hogy minden egyes vizsgálatot külön-külön dolgoz fel, vagy szükség szerint egyesíti őket, bár előfordulhat, hogy az egyesítés nem működik jól az emberek számára. Élettelen tárgyak szkennelésére szolgál. Amit egy jövőbeli videóban fogunk megtenni. Néhányan panaszkodtak az összevonás utáni visszavonási lehetőség hiányára. De találtam megoldást, feltétlenül iratkozz fel, ha érdekel. Forgassa el a lapolvasót 90 fokkal, hogy több területet fedjen le függőlegesen, és így felgyorsítja a beolvasást. Ismét. Kezdje az arcon és a fejen, majd spirálisan haladjon lefelé, miután a lábfejnél van, döntse felfelé a szkennert, hogy beolvassa a lábak belsejét és akár alsó részét, ismét kerülje a fejet, amely elmozdulhatott. Használhat egy kattintásos feldolgozást minden egyes beolvasásnál, vagy lépésről lépésre végighaladhat az optimalizáláson, a hálón és a színeken. Még nem vagyok elég tapasztalta ahhoz, hogy az alapértelmezetnél jobb beállításokat javasoljak. A szkennelés után megtisztíthatja a pontfelhőt az apró hibák eltávolításához. Ez megtehető a háló létrehozása előtt vagy után, javítva a végső modell minőségét. Néha színek hozzáadása javítja a szkennelés megjelenését a képernyőn, néha tönkreteszik. Csak exportálja a hálót STL-ként a nyomtatáshoz, vagy válassza ki az OBE formátumot, ha textúra térképre van szükség. Most megmutatom, hogyan szeleteltem és nyomtattam ezeket a modelleket. További információkért és a Creality Ferit Pro-val kapcsolatos további gondolataimért nézd meg az utolsó fejezetet, és ne felejts el likeolni a videót és feliratkozni. Az exportált STL készen áll, a szeletelőhöz csak húzza be. Ha úgy döntött, hogy bezárja a modellt a Creality Scan programban, előfordulhat, hogy továbbra is automatikusan ki kell javítania a nem vízzáró problémákat, ez most közvetlenül elérhető az Orca 2,1-ben 10. Tartsa fenn a nagy felbontást, ha számítógépe képes kezelni. Ha leegyszerűsítjük, a magas beállítás jó egyensúlyt biztosít a részletek és a feldolgozási sebesség között. Érdemes lehet levágni a modellt, hogy egy sík felületet hozzon létre az alján, ha csak nincs más szerelési terve. A modellt a fej hátuljára helyeztem, hogy optimalizáljam a kalapajzsának nyomatát, és minimalizáljam a támaszték érintkezési pontjait az arcon. Kezdetben változó rétegmagasságot szerettem volna használni, amely a felső eszköztárban érhető el. De nem kompatibilis a fatámaszokkal, amelyek egyébként a legjobb megoldásunk.
Pontokat érhetnek el anélkül, hogy kikapcsolnák a csak építési lemezről opciót. Eltávolítottam néhány felesleges támasztatartó festővel, és megnöveltem a felső Z távolságot, hogy megkönnyítsem a támaszték eltávolítását. A nyomtatás után a minőség és a sebesség szempontjából jó kompromisszumként 0,15 mm-es rétegmagasságot választottam. További részletekért tekintse meg korábbi videómat a szálak hangolásáról és a nagy nyomatok beállításairól, ahol a gyakori buktatókat és megoldásokat tárgyalom. Itt arra összpontosítok, hogy mit csináltam másként ezeknél a nyomatoknál. Ellentétben a videó nagy automatikus részével. Ez a modell nem igényelt rendkívüli erőt. Figyelemre méltó, hogy ezeket az egész fejeket kevesebb, mint fél PL orsóval nyomtattam és elég erősnek bizonyult még. Egy nem szándékos tesztet is túlélt, amikor a próbabábú modellem feldőlt, de szerencsére nem tört el. Szóval, hogyan értem el ezt az erősséget és alacsony izzószál használatot? Természetesen 25-ra beállított villámkitöltést használtam. Legalább 3 falra, és ami még fontosabb, 5 felső és alsó rétegre van szüksége a gyengén alátámasztott területek és a túlnyúló felső részek lefedéséhez. Ezen intézkedések ellenére problémákba ütköztem. Körülbelül 10 órával a nyomtatás után rétegeltolódás történt, amikor a fúvóka nagy valószínűséggel beleütközött a nyomat elvetemült részébe. Az ütés olyan hangos volt, hogy az éjszaka közepén felébresztettem. És azonnal le kellett állítanom a nyomtatást, de túl álmos voltam ahhoz, hogy rögzítsem ezt az eseményt. A második próbálkozásra 220-ról csökkentettem a fúvóka hőmérsékletét. C-ról 215 Celsius fokra a hullámosodás csökkentése érdekében, és az éhop távolságot 0,2 mm-ről 0,3 mm-re növelte, és lehetővé tette a falak keresztezésének elkerülése, ez nagyon fontos. És fordítás páratlannál, minőségi beállításokat, de csak a belső kerületeket. Hogy a külső felület a lehető legegyenletesebb és simább legyen. Itt láthatja az összes beállítást, amelyet az alapértelmezett beállításokhoz képest módosítottam. Ezek a beállítások sikeres és gyönyörű nyomatot eredményeztek 18 óra alatt. Ugyanazokat a beállításokat használtam az unokaöcsém modelljéhez, de ott volt egy másik hiba. A nyomtatás elején az SV08 leállt a Stepper Z1 hibával. A portál jobb hátsó részének motorjával rájöttem, hogy valószínűleg túlmelegedett a megnövekedett Z-hop távolság és a nyári meleg miatt a stúdiószobámban. Szerencsére újraindítás után a nyomtató újra működött. A gyors és piszkos megoldás az volt, hogy egy asztali ventilátort irányítottam a nyomtató aljára, és ragasztottam egy papírlapot, hogy megakadályozzam a légáramlást, amely lehűlhet, és elmozdíthatja az alsó rétegeket. Az emberi fejek ilyen tájolású nyomtatása szórakoztató. Az arc jelenik meg utoljára, és lenyűgöző látni, hogyan készülnek fel a villámkitöltések a szem és a száj felső bemélyedéseinek alátámasztására. Unokaöcsém fejének kinyomtatása 22 órába telt, el lehet képzelni, hogy el volt ragadtatva az eredménytől. Nagyon hálás vagyok, hogy rendelkezem ehhez a projekthez szükséges felszerelésekkel, a Sovol SV08-ával és a G1 Boeing Creality Ferrit Pro-val. Tehát itt vannak az első benyomásaim a 3D szkennerről. Jól működik, és elég intuitív ahhoz, hogy azonnal használhassuk. Szeretem a sokoldalúságát nagyon kicsitől a nagyon nagyig képes beolvasni az objektumokat. Bemutattuk a személyes szkennelést. De arra is számíthat, hogy a jövőben ezt a szkennert fogom használni további technikai projektekhez. Úgy gondolom, hogy az egyedülálló vezeték nélküli kapcsolat alapvető funkció, ennek használata után nem javaslom a csak vezetékes 3D szkennert. A Creality Scan szoftver jól működik és amennyire tesztelni tudtam, hibamentes. És olyan kezdőknek tűnik, mint mi. Természetesen szüksége lesz egy nagy teljesítményű számítógépre a szükséges Wi-Fi 6 csatlakozással. De az USB adaptert elég könnyű hozzáadni. Egyetlen 3D szkennert sem ajánlanék jó számítógép nélkül. A telefonos alkalmazás hiányosnak érzi magát még egy erősebb telefon esetén is. Összességében azt javaslom, hogy minden 3D nyomtatás rajongó vegye fel az eszközkészletébe a Creality Ferrit Pro-t. Ez a 3D szkenner sokkal többet kínál, mint a néhány évvel ezelőtti műszaki bemutatók.
Most következetes, valós előnyöket kínál azonnali sikerrel. Az a tény, hogy a Geekboeing Tomon kevesebb mint 300 euróért beszerezheti, egyszerűen elképesztő. Csak kövesse az alábbi leírásban található linket, és alkalmazza a Crealit 10.2 kuponkódot vagy a leírásban szereplő másokat. A kiszállítás gyors és benne van az árban. Nagyra értékelem azt is, hogy a Geekboeing Tom bármilyen pénznemben elfogadja a PayPal szolgáltatást, ami megkönnyíti a pénzeszközök elérését konverziós vagy átutalási díjak nélkül. Nemrég lehetőségem nyílt tesztelni egy másik termék ügyfélszolgálatát, amelyet a Geekboeing Tomtól kaptam. Örömmel jelenthetem, hogy a QI Tech tiszteletben tartotta a garanciát, és cserélkatrészeket küldött nekem. A Q1 Prohoz hamarosan egy videóban fogok többet megosztani erről a pozitív élményről. Néhány izgalmas eszközt is kaptunk tesztelésre és áttekintésre az Atmertől és az Algolasertől, amelyeket a következő projektjeinkben fogunk használni. Éppen ma kaptam meg az új fúvókákat az SV08-asomhoz a Sovoltól, köztük 0208 mm-es méreteket, valamint néhány továbbfejlesztett PED-kompatibilis fúvókát. Emlékszel erre a sorra a T300-as értékelésemből? Ez egyértelműen egy nagy átfolyású fúvóka, de nem kompatibilis a T500 vagy a Sovolt nyomtatók fúvókáival. Szeretném, ha a cég biztosítana valamilyen adaptert vagy átalakítót a szokásos Volcano fúvókákhoz. Talán a jövőben. SV06 és SV07 felhasználóként nagyon örülök ennek a továbbfejlesztett fúvókának. Mostantól minden Sovolt Komrov nyomtatóm ugyanazokat a nagy áramlású fúvókákat használhatja. Alig várom, hogy tesztelhessem és megosszam veled ezt az izgalmas fejlesztést. Ha még nem tette meg, mindenképpen folytassa ezzel a videóval az SV08 nagy nyomatairól. Vagy válasszon a hasonló izgalmas projektek listájáról, amelyeket kis unokaöcsémmel végeztünk. Tehát, mindezt szem előtt tartva, nyomtasson 3D-t.